Sometimes, when I make a great effort, I can remember her scent, the sweetness of her breath. Serena. Így van. Halló, és ezzel üdvözlök mindenkit egy újabb videóban. Ma megnézzük a Serena című játékot, ami, mielőtt belekezdünk, egy-két dolgot gyors tisztáznunk kell. Ez egy 2014-ben megjelent játék, 8 éves. 8 és fél, mert 14 januárjában jelent meg. Igen, és ha idején nem csinál semmit, akkor a főszereplő mondja, hogy mit csinálj, tehát azért ad tippeket a játék. Mindjárt megnézzük a fotót, igen, várj egy kicsit. Ez egy point and click játék. Just one more try. I know it's pointless, but I need to do it. A játék azt hiszi, hogy most nem tudom mit kell csinálni, nem tudja, éppen magyarázok. Tehát point and click játék, ami... A játék teljesen ingyenes. Nem kerül semmibe, mindig is ingyenes volt, annak is készült, Steamen fent van, full ingyenes, benne lesz a link a leírásban. A másik dolog, hogy én ezzel a játékkal 5 évvel ezelőtt, 2017-ben szerettem volna játszani. I'm terrified of that photo, but I'll lose my mind if I don't have another look. God. Jó, nézzük meg a The fotót. furniture came with the cabin. Considering how off the beaten path this place is, that helped make up our mind. Jó, nézzük meg azt a fotót, ha már ennyire bántja a csőrét a csávónak. Tessék, itt a fotó. Gondolom ez a csávó. A háttér sztoriról nem sokat tudok, így gyors megnéztem a hivatalos adatlapot, a Steam adatlapot, és csak annyit tudok róla, tehát életemben nem játszottam végig, mindjárt elmesélem, hogy 5 évvel ezelőtt mi történt. Tehát én annyit tudok a háttér sztoriról, hogy a főszereplő csávó, akit mi irányítunk, ebben a kuckóban hazavárja a feleségét, gondolom Serena a felesége, így hívják, és feltételezem, hogy ő az a fotón, tehát ők vannak együtt, és hogy miközben várja, valamilyen dolgok történnek. Nem tudom. Na, lényeg, na most talán már nem fog belepofázni a csávó. Tehát 5 évvel ezelőtt, 2017-ben ezzel szerettem volna játszani, csak hogy akkor az történt, hogy a játék teljesen véletlen időközönként, véletlenszerűen összeomlott. Tehát kikresselt, elkresselt, teljesen összeomlott. Na most, ez a következő tény, amit tudni kell, ez egy úgynevezett mini játék. Tehát ez nem hosszú, ez egy nagyon, de nagyon-nagyon rövid játék. Vannak, akik fél óra alatt végigvitték, vannak, akiknek 40 perc kellett, vannak, akiknek 1 óra. Tehát nagy valószínűséggel egy óra vagy egy bő óra alatt lehet, hogy mi is végzünk, amennyiben nem fog összeomlani a játék, ugyanis az azért gond, ha a játék összeomlik, mert a játékban nincs mentési lehetőség, illetve semmilyen beállítási lehetőség, tehát magyarul rányomsz Steamen elindításra, és így, amit itt látsz, ez bedob a játékba. Tehát a játéknak nincs semmilyen menüje. Ha megnyomod az Escape billentyűt, a játékból kilép azonnal. De még egyszer mondom, ez egy full ingyenes játék, szóval szerintem végül is elnézhető neki, és ez tényleg egy freeware, tehát nem egy free-to-play, freemium borzalom, hogy telerakták mindenféle fizetős hülyeséggel, nem. Ez egy totál ingyenes játék, semmilyen fizetős hülyeség nincs benne, úgyhogy elvileg ez ilyen komorabb hangvételű point and click játék. Elég rég volt point and click játék a csatornán, belegondolok. Na, és akkor kezdjünk is neki. És még egy érdekesség, nem elhanyagolható tényező. A játék egy saját fejlesztésű motort használ, a Dagon grafikus motort, ami amellett, hogy OpenGL-t használ, teljesen nyílt forráskódú a játéknak a motorja. Úgyhogy ez egy barom jó dolog. Na igen, tehát itt a fénykép. Serena, why can't I see you more clearly? Why can't I even
remember. Tehát nem a fénykép van elmosódva, hanem a csávó, tehát így jelzik, hogy a csávó nem emlékszik rá, de akkor miért várja haza? Na, gondolom majd ez kiderül. Oké. Ragd le a képet. Na, most megnéztük a képet. Oké. I still can't understand. Even the features of her face feel hazy and distant, like remnants of a broken dream. Igen, ezt láttuk a fényképen, hogy az arcára sem nagyon emlékszik. Érdekes. Na, ugye itt nem lehet úgy szabadon mozogni, ugye point and click játék. Tehát ez a fajta irányítás, aki játszott régen a műszt játékokkal, az pontosan tudja, hogy ez milyen. Oké. Van itt sok... Somewhere in here, in our private refuge, there must be something that reminds me of her. Aha, tehát a csávó már nem emlékszik a feleségére. Ez érdekes. És kell keresni valamit, ami rá emlékezteti. Ja, hogy rá lehet zoomolni a könyvekre. The Great Underground Empire History. Ja igen, láthatátok, hogy amikor a csávó beszél, akkor magyar a felirat. Ez nem hivatalos magyar felirat. A magyarítások.hu-ról szedtem le. How is it possible that I can't remember her face? Hát én ezt honnan tudjam, öregem? Hát honnan tudjam, hogy miért nem emlékszel rá? So much wisdom and happiness in this bookcase. Igen. My life would have been much poorer without all this. The Lehet. smell of old books is intoxicating. What happens to wood pulp as it ages gives it that distinctive vanilla smell. Igen. Én nem tudtam, hogy a cellulóznak vanília illata van. Fogalmam se volt erről. Vissza. Szerintem... Sharing meals with a good red wine was one of the great pleasures in our relationship, especially in the intimacy of this cabin. Oké. Az ott mi? Aha. Hát ezt nem kommentálja ezt a képet. Though... So many afternoons spent in this armchair. Jó, további részleteket nem kívánok erről megtudni. This Ablak? window never got much attention. Then again, the view isn't nearly as spectacular. Priorities, right? Hát igen, látom, nem mostanában lett takarítva. This one wobbles. I always meant to do something about that, but somehow never got around to it. Billegő asztal. Hát, ez is ismerős, igen. Az ottan... Oh. Ez... két hölgy és egy kislány talán? I have to remember her face. Muszáj felidéznem az arcát. Én azt értem, de egyik se ő egyébként a képen. Te jó ég. Ez elég depressziós képnek tűnik amúgy. Oké, menjünk el errefele. Itt van egy ládikó. Ezt ki tudom nyitni? Something we use this trunk to store trinkets and papers, but Hoppá! I can't help thinking there's something of importance inside. Nem vagy nyugodni, gondolod, hogy valami fontos van benne. A játék ezzel nekem azt akarja mondani, hogy keresse meg a kulcsot hozzá. Ott látom, hogy van egy zár. Feltételezem, hogy be van zárva. Itt próbáltam azt csinálni, hogy lenyomva tartatom a bal egeret, és akkor lenyomva tartani, vagy többször megnyomni, de akkor véletlenül eltekeltem az egyik megjegyzést. Oké. Perhaps in her dresser. Komódján vagy valamiben, Something amiben... that she liked. Jó, hagyjál már, hadd nézzek körbe. Hát hihetetlen, mi siettet. Come, love, with peace in your heart, said Niav of the ice blue eyes. Blue eyes.
Behind blue eyes. Was? True friends stand by each other through and adversity. Feltételezem No, I kimenni. don't want to leave right now. There's still something for me in here. De legalább jelzi a játék, hogy nem, itt még nem végeztél. Még van itt valami. Nem mondom össze, egy picit már hiányzott a point and click műfaj. Nagyon-nagyon régen eszméletlen sokat toltam ezt a műfajt. So much. How is it possible that I can't remember her face? Hát ezt honnan tudjam, hát ezt már mondtad, öregem. Na, tessék, nem azt mondta, hogy komód. Hallod, hát mi ez itt? Dearest, how do I say any of this? I like your way with words, but if I don't write this, I don't know what I'll do. My life feels so unreal now, dreamlike, but wonderfully so. Let me try, even if clumsily. The hours I spent with you when we last met are precious to me. I was so lost such a short time ago. Everything seemed drained of color and feeling. I think we were meant to find each other, to bring meaning to our lives again, make sense of the confusion shrouding both of us. When we stepped into the crystal silence of the snowy woods, away from the chatter of the guests, all nature seemed expectant, as if holding its breath, witnessing a rare moment of something infinitely better than what life in the ordinary run of things has to offer. Do you remember how the light crust of the snow glittered in the reflected light of the country house? How the copse of trees in which we walked was haloed with a magical aura? I felt the chill of the night air, and you opened your coat and enfolded me in your arms, and we hugged tight, sharing the warmth, sharing the only thing any of us have to share on this earth when you think about it. Ja, nincs tovább, eddig? Vagy azt hittem, még van tovább a szöveg. Lerántottál a hóba, te kis huncut! Na jó. Nevettünk és hengerként gördünk tovább, a fejem már amúgy is forgott a bortól, rapogósan tiszta levegőt és minden körülbelül nyugalomtól. And then you toppled us on the snow, you devil. We laughed and rolled around, my head already spinning from the wine and crisp, pure night air and the stillness all around. We lay back and I gasped when I realized what I was seeing. The luminous starscape, like a vast velvet cloth sprinkled with powdered sugar, like it can only be seen in the countryside. I had tears in my eyes when I turned to you and we kissed, and it felt like the only moment in all of time, or outside time, and ours was the only spark that could ignite the universe. You gave me these moments. You complete me in ways I never knew to dream of. Let me be the one who makes sense of the confusion whenever you feel lost again. We can make our own world against the rest of the world if need be. Together we can silence all the demons, heal all the wounds. I love you. In eternity yours, Serena. Oh. Wie schön. I should look around some more. I have to remember her face. Jó, nézzük meg a többi fiókot is. Egy óra. Ezt nem tudom felszedni, meg az érméket sem. Van néhány rongydarab, vagy ruhadarab, nem tudom. Az alsó fiók... A ruha... Hát, ja, valamilyen szöveteknek tűnne. Nem tudom, a ruhák-e azok, vagy másra használták ezeket. Hát ez nem a régi ruhák. Azt nézem, nem a komódot nézem, öreg. Az ott mi? They prevent my blood pressure from skyrocketing. Doctor's orders. And Serena's. Aha, tehát mindketten magas vérnyomásúak voltak, illetve csávó még az, nem tudom mi van a Serena csajjal. Remélem azért még életben van. Aha, tehát magas vérnyomásra kaptak ilyet. Jó, jó, jó. I miss her so much. How is it possible that I can't remember her face? There's a strand of blonde hair in the comb. Igen, és azt nem kell... Blonde hair like sun rays. I'm remembering. Szőke volt a hölgy. Hers. I used it too, when shaving.
Hát, kell, igen, borotválkozás, az kell tükör, ezt csak meg tudom erősíteni. Oké. Kulcsok! These keys are for the cabin and the car. Kunyha és... aha, van egy autója. Oké. Tehát, ha jól látom, itt nincsen hagyományos inventory management, tehát itt nem kell tárgyakat felszedni, kombinálni, használni azokat. Ugye a legtöbb point and click játékban van inventory. Commune Evidence, Serena's favorite perfume. Evidence, azt mondja, evidence. Jó, szerintem itt megnéztünk mindent. Itt is csak ablakok vannak. Though there's an unnatural calm surrounding the area. De akár nem lehet kinyitni az ablakot. Akkor látnánk a statikus háttérképet. The clock is a trophy from our flea market adventures. Chalk this particular purchase up to every cabin needs one. We used to keep a pitcher of water and a glass on this nightstand, but they're not here now. Oké. Mi az ott? Ezek... most vagy magazin, először azt hittem, hogy talán bakelit lemezek, vinil lemezek, de nem. Inkább valami magazinnak tűnik, de nem tudok velük interaktálni. Az alsóval sem. Hát itt nincs semmi, úgy látom. Zo, itt az ágyikó. Our refuge from the world. Ez volt menedékhelyünk. A place of warmth and passion. Szeretettel és szenvedéllyel. Azt meghiszem. She made this with her own hands. Igen? She was really good. Tudod szőnyeget csinálni? Hogy nyikorog. Lehet, hogy a komód alatt ezt értette? Ezt a szekrényt? Ott mi... Egy biblia és némi virág. She adored all things of nature. I remember her long walks out in the woods. She is fairly religious. Not me. I'm the cold and cynical bastard. But I don't remember that ever being an issue between us. Igen, amíg a másik tiszteletben tartja a másiknak a szokását, meg életformáját, addig semmi gond. It's been so long since I said her name out loud. I think that's the moment I fell in love with her. When she told me the soothing sound of her name. A large armoire for our admittedly Spartan needs. She uses most of it. We all have our skeletons in the closet, but not Serena. She was perfect. Nem tudom kinyitni. A fiókokat ki lehet nyitni. Hát itt nincs semmi. Itt sincs semmi. Mindenféle ruhadarabok, vagy gondolom ruhadarabok, ilyen szövetek, aha. Ezek ilyen, mintha kötött pulóverek lennének, így elsőre. So glad to meet you. My name is Serena. Aha. Így mutatkozott be a csávónak, amikor először találkoztak. Oké, hát igazából... For some reason, light bulbs wouldn't last long in this lamp. I never looked into it. Rakjál bele ledizzót! Zo. Miért nyomogat? Rutinból nyomom a VSD-t, amikor nincs értelme. Ez a játékos csak egérre van szükség. Szerintem... Mert ugye, ha ezzel próbálok interaktálni, megpróbálom kinyitni ezt a szekrényt, akkor... I can't help but feel there's something I have to do. Még meg kell tennem. Jó, mit kell még megtenned? Hát akkor nyisd ezt ki, ha valamit meg kell tenned. I'm not sure why, but
I don't feel like opening it. The sole thought of it drains what little energy I have left in me. Valamit még meg kell tegyek, valamit még meg kell tegyek. Á, nem akarom kinyitni, nem. Beszarok. Zó, oké, mit kell megtegyünk? A kulcs, amit ott találtunk, most a láda alapján jutott eszembe, de az nem a ládához, hanem azt mondta, hogy az ajtóhoz és az autóhoz valók azok a kulcsok, szóval... Where is she? Valamit még meg kell tenni. Azzal nem lehet interaktálni. Mit kell még megtenni? Hát erre rá lehet zoomolni. Szerintem nem véletlen lehet erre rá zoomolni. De nem lehet kinyitni, meg kell... It's too painful. I want to, but not yet. Nem akarja kinyitni. Nem most. Akkor... Később? És most? Na jó. Igen, ezt olvastuk. If I could only remember what happened. Hát igen, az úgy jó lenne, csak... mit hagytunk ki? Itt az már csak az a kérdés, hogy mit hagytam ki? A könyves polcon lenne a megoldás? I loved it when we took down one of my favorites and curled up on the bed to read together as the wind howled outside on cold winter nights. Aha. Most of the books are mine, but all of hers are still here too. Aha. Okay. Vanishing Town. A lot of rarities and special editions here. Tehát azt mondta, a legtöbb könyv az övé, akkor Csávó viszont szeretett olvasni. A Serena pedig inkább természetet szerette nagyon. I didn't lend out my Necronomicon, did I? No. Of course not. Most of the books are mine, but all of hers are still here too. Jó, azzal sem A tudunk lot ott of mit csinálni. rarities and Igen. special editions here. Mit hagytam ki? Ott azokat nem lehet megvizsgálni? Ott a... Sometimes she would brush her leg against mine under the table when we were reading. A curious, sensual thrill. I should probably eat. Can't remember the last time I ate, yet I don't feel hungry. Hát én viszont most tudnék enni valamit. De várjál, itt korábban itt az asztal mögött voltunk, oda nem tudok visszamenni valahogy? Érdekes. Várjál! Ezt itt nem lehet kinyitni. Most gondolkodom, hogy mit hagytunk ki. De ezt is már megvizsgáltam. Padlón valami, nem? Azt a képet ugye nem... Where is she? Ez a képen nem lehet csinálni semmi. Rá lehet zoomolni, csak nem értem, hogy miért, amikor... Hol lehet? Hát én honnan tudjam? I better stay in case Serena comes back. Azt hiszi, hogy visszajön. Hát legyen úgy. Hát nem tudok visszamenni az asztal mögé, mert ugye a játék ott kezdődött. Jó, hogy a székre... Ja, de vissza tudok menni, jó, ráül a székre. The table is worn but sturdy, just like our relationship was. Or is.
I just don't know anymore. Mi? Our dining table. Quite modest, but if it ain't broke, don't fix it. Hő! Most már emlékszik az arcára, hát ott van! This was taken on that crisp winter night at our mutual friend's hunting lodge. We came back indoors, laughing, giddy as teenagers. It was truly like an enchanted time, like we were in a magic circle, where no sorrow or pain could touch us. Igen? My love, we don't have a lot of photos of ourselves as a couple, so this one is quite important. The guy who snapped this, our host that night, used an actual film camera. It was a different world back then. My love, we don't have a lot of photos of ourselves as a couple, so this one is quite important. Az összes megjegyzés meg akartam hallgatni, hogy miket mond. Azt hiszem, sikerült előre haladni. Figyeld a zenét. Tetszik ez a zene. Tetszik. How long has it been, I wonder? I can't tell. And I miss her so much. Let me be the one who makes sense of the confusion whenever you're feeling lost. How could I possibly forget the color? She was my girl with the sun in her hair. What's happened to me? I liked to watch her comb her hair before she came to bed, but that was so long ago. At some point, I just stopped. She also had a brush, but I can't see it anywhere, nor some of her other personal items. Szerintem az a másik szekrényben van, amit nem akart kinyitni. És mi van, hogyha már ki tudjuk nyitni? Korábban a ládára is azt mondta, hogy most még nem akarom kinyitni. Mi van, hogyha most már hajlandó kinyitni? Is there anything worse than beautiful memories turning to dust? Hé? Én csak a ládát akarom kinyitni? I feel like I don't even have the strength to lift the lid. Hát akkor nagy baj van veled, hogyha arra sincs erőd. Nézzük meg, hogy... I know it's my general state of mind, but I feel even more depressed near this armoire. Guess I can't shake off the memory of my sweet Serena trying on her various garments. Még mindig nem Be hajlandó. honest. Does this dress show too much cleavage? I want only one pair of eyes on me. How I miss her naked back when she was standing by this armoire. The perfect curve of her neck. Her firm bottom. Tehát ezeket még mindig nem akarja kinyitni. Lehetséges lenne,
melyikben volt a kulcs? Ez az óra, ezt nem tudjuk elvenni, persze az alsó She said to fiókban. me in the letter, in our life before things went wrong. Did she ever mean them? Most megint ütött az óra. Hol vannak a... Persze az utolsó, I mindig az should leave the utolsó. keys here until she comes back, because I know she will. Igen. Jó, kulcsokat nem hajlandó elvenni, mert úgy gondolja, hogy a Serena még visszatér. I never noticed it before, but there's a tiny crack in it. Van ott egy Let me hajszárepedés. still remember when this thing smelled of fresh paint. How did I miss everything getting dinkier, more worn? We should have renewed our life somehow, but money was always so tight. Aha. After all these years, it permanently smells of her and her perfume. Annyi év után, tehát évek óta várja vissza a feleségét. Én azt hittem, hogy talán, mit tudom, pár napja ment el, vagy ilyesmi, de... Ha évek óta várja, akkor... Hát nem tudom, hogy van-e értelme várni. That ticking, it never stops. I've wasted so much time in my life. Did I ever take a break to show her how much I truly cared? The clock has always been rather autonomous. No matter how many times we've wound it up, it keeps going out of sync. Actually, I think it might have gone out of sync again. No trusting this clock. I wonder what time it is. As if it mattered. Hát van egy karóra ott az egyik fiókban, de hát azzal nem lehetett interaktálni, hát azt láttuk, hogy The azzal clock nem has lehet. always been rather autonomous. Igen, ezt No már matter how mondtad. many times we've wound it up, it keeps going out of sync. Aha, tehát ha megnyomom a jobb egeret, mert erre csak most jöttem rá, ha megnyomom a jobb egeret, akkor fixálja a kamerát, és akkor csak a kurzort mozgatja, és akkor ha képernyő szélére megyek, látod? Akkor sokkal-sokkal szebb a kamera mozgás. Nagyon szép, folyékony. És ha megint megnyomom a jobb egeret, aha, akkor így mozog. Aha, oké. Jó. Valamit nem vettem észre szerintem. As always, I automatically went to the window side, and she took the one by the armoire. Some of her scent still lingers. Could you take this out and beat it, love? It's getting a bit dusty. It's one of the few decorative things here. We weren't much of homemakers, either of us. I remember us washing it properly in the lake many summers ago. Once. And no trapdoor under there, just more creaky floor. Pedig pont erre lettem volna kíváncsi, hogy van-e csapóajtó alatta. Pont az érdekelt volna. What's the matter with me? I can't seem to remember even ordinary things. When was the last time we made love? Hát ha még arra sem emlékszel, akkor nagyon nagy súlyos gondod van, öregem. A tetőn esetleg valami, akármi. Tehát ugye az óra már többször beindult, a játék szerintem úgy jelezte, hogy van progress, volt valami előrelépés, csak nem tudom, hogy pontosan mi. Why? We might just as well stay here. Itt is maradhatsz, de akár ki is mehetnél, öregem. Tehát, hogy akár itt is I should maradhatok. really stay. I'm so tired anyway. Na szép.
képeken nem volt semmi, ugye? Ajajajajajajajaj. Hát... We did have a horrible fight. I just can't recall the reason. Veszekedtek, aha. Most akkor annak az okát kéne megkeressem, hogy miért volt veszekedés köztük? I only remember the fight didn't end well. I must have lost my temper. Áj, az nem jó. Az nem hangzik túl jól. Van itt valami új... Hát a csaj nem tűnik túl boldognak, hogy őszinte legyek. Egyáltalán nem tűnik boldognak a képen. It's different. But that just... It can't be different. De mintha ez egy másik fotó lenne. Itt nagyon-nagyon nem örül a hölgy. Am I going mad? Somehow she looks sadder than I remembered. Could I really have been so wrong about that night? The guy who snapped this, our host that night, used an actual film. Igen, ezt már mondtad. We don't have a lot of photos of ourselves as a couple, so this one is quite important. Most megint más volt a fénykép. Időnként vissza kell ide jönni, megnézni az asztalon lévő fényképet? És az azt csinálja az előrelépést, vagy... Ez csak az asztalt kommentálja. Igen. Laughing, smiling. This table has seen many happy times. The meals we shared, or when we just used to stay up late with a bottle of wine and talk. Oh, how we talked. Mi az, bor? Csetau Serena Pinot Noir. Jó. Itt sok mindent ezzel nem tudok csinálni. Konkrétan úgy... Ja. Konkrétan semmit. Without any activity, the corner feels cold and lifeless. I didn't cook much for her, always so worried about my stuff. Megint ütött az óra. Valami most történt, csak nem tudom mi. Nézzük meg a képet még egyszer. Now I remember. It was me all the time. I lost her, and it's all my fault. She's angry now. Part of me realizes I should be more shocked by this, but for some reason, I just feel numb, beyond it. She was lying to me and manipulating me all the time. Why did I let her do that? I'm the one who should have been scowling. She played me like a harp and made me look like a complete idiot. Valahogy nem hiszek neki. All of these pathetic souvenirs from our relationship, they're all lies. I couldn't care less about this damn thing. I torture myself trying to remember. Too upset to even think straight. I hate her so much. Hú, de gyorsan megváltozott a véleménye.
I couldn't care less about this damn thing. Hát ez most így nagyon érdekes volt. Egyik pillanatra a másikra, tehát pár perccel ezelőtt, bárcsak visszajönne, annyira szeretem, 10 perccel később, csak hazudott nekem, utálom. Nem, ez a csávóval valami nagyon súlyos gondok vannak. És most már így, hogy neki most már teljesen mindegy, hajlandó kinyitni vajon a szekrényt. I should tear all her filthy, disease-ridden clothes apart and burn them. Hát akkor tép szét. Everything she wore, just to lure me in. Not even these violent impulses give me the strength I need to open the armoire. What is wrong with me? Hát én is ezt kérdezem. How could I have been so blind? Her vanity, always fixing her hair before bed. Doting on her hair like a child. But I'm being unfair. Would I have wanted her to be some frump? I'm too angry to even care. All she cared about was herself all along. Her needs, her feelings. That's all that ever mattered to her. What about mine? Why torture myself trying to remember? I'm too upset to even think straight. I can't even bear to look at my face. She's really done a number on me. She never descended to criticizing my looks, though. Even when we fought, even when my hairline started going. Was a sore point for me. Oh. My thoughts are all over the place. Get it together, damn it. I hate her so much. All of these pathetic souvenirs from our relationship, they're all lies. I tried to flush these a long time ago, but someone noticed, as if she cared about my impotent life. High blood pressure? What a load of bull. I've never felt better in my life. I'm sick and tired of having to pamper you like a baby. Fine, I hope you have a great, lonely time at the hospital. Azért kemény volt. I couldn't care less about this damn thing. Jó, az sem érdekli. Mi volt még itt? Akkor most Where are felveszed you a... going? Oh, that's rich. Just run away. I just needed to blow off steam, to be somewhere else, just for a while. But I can't even remember what we argued about. Unless she was the one who left. Why torture myself trying to remember? Meg kéne találnom a veszekedésük okát? És most már hajlandó kinyitni a ládát amúgy? Csak kíváncsiságból. És igen, most már hajlandó kinyitni azt a ládát. I sit here on the train, taking me to my final farewell to the ones who brought me to this world. I see the smiling couples on their way to new adventures and think, that used to be us. We had joy and laughter and friends once, but a memory is not the thing itself. You're very good at letting things you don't want to face slip off you. You continue as if nothing has changed, lost in your own lifeless world. Words and dreams may be enough for you. You know what? You'll get a chance to test that soon. I question how I once saw things. How much of what I thought we had were my own feelings, and how much of your manipulation, because you are so very good with words, aren't you? You knew how to use them when we met, and for the longest time,
I went along with the romantic whirl you conjured up around our shabby, isolated existence. Oh, it took me long enough to see it for what it was. And there were these moments that you swept me off on foolish flights of fancy when I threw myself into your fantasies. You wove your spell, plying me with your magic and with wine in equal measure, and I was taken in like the lost little girl I was. Do you realize all the pain you've caused me? They say if you have to ask whether someone loves you, you already know the answer. Protestations to the contrary can no more convince me any more than I can make my own mother or father draw breath again. Your aloofness tells a different story. I no longer know what you're thinking. With my parents gone and with your refusal to even accompany me in my time of need, something broke. Or maybe it happened long ago, but I never saw it so clearly before, even after everything. I don't make you feel comfortable? Really? That's all you have to say? I won't waste any more life waiting for things that'll never come. Of course, that's what you expect me to do. Play the good wife so no one will laugh at you for being the failure you are, to shield you from the truth of your existence. Lost in your books and vapid verse, blithely drifting into the mists of time, as if not even a footnote when you could be raking at it if you'd only used your words for anything other than personal indulgence. You talked and talked about your path, the winter blueness of my eyes, all that nonsense. And the years rolled by, the seasons came and went, on, you pursuing your dreams that will never be, lost in your damned words, looking for clues you'll never find. I'm sure you're doing it even now with your rotting books. You took the best years of my life, and gave only empty words in return. We've gone as far as we can, and something's got to give. S. Hát ez eléggé más álláspont, mint a csávóé. Ugye egymást hibáztatják. The jewelry box. Ékszerdoboz. What is it doing here? Hát én azt nem tudom, hogy mit keres ez itt. Just a bunch of schmaltzy junk. A shrine to naivety. I don't see anything else of value. I should just destroy this useless junk. But not even the venom inside me gives me strength. Ajaj. Too upset to even think straight. I hate her so much. Most itt nincs előrelépés. És azon gondolkodom. És most talán... All of this... I couldn't care less about this damn... Why torture myself trying to remember? Stupid, feeble-minded woman with her silly menial things. It was she who didn't deserve me. I wouldn't waste my intellect on this sublunary distraction. Istenem, a szállalmas magyarázkodás, hogy nem érdemelt meg engem. Hát és akkor miért voltál vele éveken keresztül, ugye? Miért vetted akkor feleségül, hogyha nem érdemelt meg téged, hülye gyerek? Tehát, hogy... She probably cared more for this plant than she cared for me. Igen, most mindent próbál tagadni, legszállalmasabb módon próbálja elhárítani magáról a hibákat, meg a felelősséget. It's just a book. What good will reading a fairy tale do me? God has never been there for me when I needed comfort. Why would he want to go out of his mysterious ways to help me now? I'm too upset to even think straight. I hate her so much. Igen, tehát a különböző tárgyakról ugye idővel megváltozik a véleménye, pozitívról megyünk a negatív felé.
Ebben a szekrényben volt valami érdekesség? Hello. Február 28. I couldn't care less about the damn thing now. Maybe I should have a look at the contact pages. Her and her damn spice. Wow, two can play at that game. Serena thought she was so special. Always trying to make our sex life edgy and exciting. Now I can see she was just afraid of admitting how bland and boring she really was. Irazuzda. All of these pathetic souvenirs from our relationship, they're all lies. Okay. Eddig szerintem ezzel nem tudtunk interaktálni, vagy nem emlékszem rá. Sunlight, birdsong. Nothing feels worse when there's no hope. No chance of anything. Changeable man, insolent wretch. Sounds like Serena, all right. Ez is megváltozott. Her father's realm. She was a daughter of the Celtic sea god Manannán. What was it? Maclur? Scholars say Niamh's divine father, Manannán, was of an elder race even more ancient than the Tuatha Danann. Egészségedre. I couldn't care less about this damn thing. Ez is megvan. Most akkor nézzük meg minden tárgyat még egyszer. Gondolom kimenni még nem hajlandó, feltételezem. A part of me still thinks she'll forgive me and come back. But I've lost all hope now. Do I deserve to be forgiven? What about all the things she did and all the things she said? Words and dreams may be enough for you, but you know what? You'll get a chance to test that soon because I've had enough. Why torture myself trying to remember? I'm too upset to even think straight. Ezzel sem lehetett, igen. This armchair. This is where we had that talk. That damn... I've been trying so hard, but we lost something along the way. Did you get my letter? Will you just listen to me for once? God, you're always... Wait, where are you going? Don't walk away from me. I hate her so much. Sit down, we need to talk. When did it go so wrong? This was supposed to be a... We weren't supposed to fight here. You just don't get it, do you? You never do. All of these pathetic souvenirs from our relationship, they're all lies. Most megpróbálok lehetőleg minden tárgyat még egyszer megvizsgálni, mert most ugye más véleménye van mindenről. I want to hurl the whole damn lot into the lake. Or just tear at the pages until the wind sweeps them away. De azt én nem fogom megakadályozni. Some of these started a mildew long ago. Nothing gold can stay. Frost. Oh, those words. Those damn words. My whole life's been consumed by them. Now I have none left to say. I couldn't care less about this damn thing. I tried to be charitable with her, but what did it get me? Honestly, she could rarely carry a tune, so her humming habit got on my nerves.
Úristen, már minden is idegesítette a My csávót. wife has no indulgence given except what comes to her from heaven. We eat little, we drink less. This earth breeds not our happiness. William Blake. Never those dry, blackened omelets again. Good riddance. Why torture myself trying to remember? Ezzel még mindig nem lehet interaktálni. Too upset to even think straight. Ja. És most talán... Nem, itt még I hate mindig... her so Aha, itt még much. mindig nincs. Valamit akkor még kihagytam. Valamit kihagytam. Várj egy kicsit, mi van akkor, ha... That incessant noise! I should smash this useless antique to pieces right now! Törjed! Én szívesen megnézem, hogy összetöröd. It can't keep Hajrá! the time for 5 minutes straight. Chimes completely at random and never stops making that infernal noise. But hey, guess who thought it was so cute? This thing has caused me more sleepless nights than I care to remember. No wonder I'm going crazy. Kezdesz? Már rég bekattantál, öregem. All of these pathetic souvenirs from our relationship. It all feels darker by the minute, but the sun is still high in the sky. Or is it? I feel so turned around. It can't be happening. No, I can still see even if the light is going. The light is so dim here. Makes me want to chop down every tree outside. Hát ez There's teljesen... only a ez- limited window of opportunity for everything. And I wasted mine. Ezt a csávót elvesztettük. I couldn't care less about this damn thing. The stains on this bed suddenly make me mad. Angry even. Why must life always end up so sordid and hateful? I'm not crawling in there. I'm too riled up for that, and it's just not dark enough anyway. Nincs elég sötét hozzá. Torture myself trying to remember. Mit hagytam ki? She once told me how I supposedly used words to fool her somehow, but what did she think this stuff was? Natural? How was I supposed to react when she used this anyway? She knew I loved her. It's not like we have to say it over and over again. The smell of this disgusts me. So many lies, so much deceit. She probably left it here just to spite me. I'm too upset to even think straight. I hate her so. All of these pathetic souvenirs from our relationship, they're all lies. I couldn't care less about this damn thing. Igen, vannak olyan bizonyos megjegyzései, amik jelzik, hogy ez már nem új, tehát hogyha ismétlődő megjegyzést ez, az azt jelenti, hogy ott nincs új dolog, hogy azt már megnéztük. Why torture myself trying to Igen, remember? például ez is az, igen. Most az új kommentárjait Guess I could have thanked that heartless keresem. slut at least once whenever she covered up her body. Basz? No, this isn't like me. I must calm down. If anyone is to be blamed, that's me. Jó This reggelt. ugly old thing makes me feel sick. I'm too upset to even think straight. Hát, én nem tudom, hogy mi más tehetnék még. Ugye ezt már elolvastuk. Dearest, how do I say any of this? I like your way with words, but if I don't write this, I don't know what I'll do. My life feels so unreal now, dreamlike, but wonderfully so. Let me try, even if clumsily. The hours I spent with you when we... Igen, ezt már láttuk. De az órát, azt nem lehet
Bár az látom, az sem jár. Ugye mondta a fali órára, hogy az mindig pontatlan, és nincs más órája, de itt van. Csak ezt nem lehet innen kiszedni. Itt meg nincs semmi, amivel interaktálni lehetne. Kérdés az, hogy mi a túrót hagytam ki. This where she kept her secrets. I should take a look inside. Where to put it? Hova kéne bepillantani? Ide? De hát ezt már néztük. I hate her so much. Ezt néztük. Bele kéne pillantanom? Vagy a nagy szekrényre mondta, hogy most végre talán hajlandó lesz azt ott kinyitni? Az mondjuk jó lenne. Na, most már hajlandó vagy ezt itt? Na, hajlandó? Nem. These... I couldn't care. Why torture my... I'm too upset to even think straight. Akkor mire mondta, hogy bele kéne pillantani? Hát... It's finally sinking in. She's not coming back. Nothing in this cabin will ever change again unless it's by my hand. We don't have any more light bulbs. I'm sick of this thing anyway. We're chipping away at what little money we have because of a piece of junk. Hát a junk az nem szart jelent, hanem szemét, de mindegy. I hate her so much. All of this... These... Yeah. I couldn't care less about this damn thing. All the real color faded from it long ago. It must be full of dust mites. I should burn it. Égesd! I told her the rug was fine work, like I know anything about handicrafts. But it's what the Empress wanted to hear, wasn't it? Why torture myself trying to remember? I'm too upset to even think straight. Ja. I hate her so much. Itt még mindig nem változott semmi? All of this, these Nem. pathetic souvenirs from De mit her- Yes, hagytam go ki? ahead and empty the whole salt shaker on your meal. I hope you choke. Oké. She was always yammering about the salt, feigning concern about my blood pressure. Should have emptied this into her lying throat till she vomited. Jézusom. If she were here, I'd rub salt into her wounds all right, just like she's rubbed salt into mine. I couldn't care less about this damn thing. Ha már szóba került a vérnyomás, akkor nem most kéne... Nem kéne kiszedjem ezt a... vérnyomás csökkentő... cuccot? Ami azt hiszem itt volt. Nem itt volt, hanem... itt volt. Why torture myself trying Nem. to remember? I'm too upset to even think straight. I hate her so much. I'm not turning it on. All of this... these... Ja. I couldn't care less about Igen. this damn thing. Why must I always be the one to fill the damn pitcher? When did the place get so out of hand? I hate dust, and so did she, but here's a whole freaking cake of it. If I kicked the nightstand, the dust would billow up and swallow me like a desert storm. Rúgjál bele. Torture myself trying to remember. I'm too upset to even think straight. Hát... I hate her so much. Ja. És itt pedig semmi... Jó. All of this...
I'm too upset to even think straight. I hate her so much. It's like looking into my own soul right now. Did I see shadows move? No. Just my imagination. It's like the whole world is against me. Even my mind is playing tricks on me. All of these pathetic souvenirs from our relationship. Ezzel a képpel nem lehet csinálni semmit. Ma mondjuk a másikkal se, az igaz. I couldn't care less about this damn thing. Why torture myself trying to remember? I feel like throwing this chair through the window. But that would just make me even angrier. Her favorite chair, huh? I should just smash this thing to pieces. It's wobbly and off balance, just like she was. Especially that night. I'm too upset to even think straight. I hate her so much. All of I couldn't care less about this damn thing. Why torture myself trying to remember? Nem. Hát igazából szerintem kifogytam a lehetőségekből, már mindent megvizsgáltam. I'm too upset to even think straight. Itt pedig nem lehet csinálni semmit. Még mindig nem változott meg a... nem. I hate her so much. All of this... I couldn't care less about this damn thing. Why torture myself trying to remember? Oh! I'm too upset to even think straight. Hoppá! Her wedding ring or mine? But what is it doing here? Oh, please, no. Was? It's hers. I can't believe she would just leave it here. Where the hell is she? No, I didn't do it. I need to wake up from this nightmare. Valaki kölcsön fel ebből a rémálomból. Nem keltsen, hanem kölcsön fel. I hate her so much. I remember how happy these made her. She smiled. That wonderful smile. I must have gifted these to make amends or something. Or did I? Did I ever gift her anything? She loved her trinkets more than she loved me. Right? Hát... All of these pathetic souvenirs from our relationship, they're all lies. Jó, megnéztük az ékszeres dobozt. I couldn't care less about this damn thing. Why torture myself trying to remember? Mi más lehetne még tenni? I sit here on the train, taking me to my... Igen, ezt olvastuk. I'm too upset to even think straight. Itt pedig megnéztünk mindent, itt nincs új dolog. I hate her so itt much. sincs új megjegyzése. Hát igazán már csak ez a szekrény lenne vissza, hogyha hajlandó lenne kinyitni. Ezt az egyet nem néztük még. Na végre, köszönöm. Végre hajlandó volt kinyitni ezt a szekrényt. You realize how stupid this was? We had a plan. I took measures to ensure nothing like this would happen. But no, you couldn't help your damn self. We can't risk moving it now. The bulldozers are coming any minute. Don't worry. It's all covered. We spent much time here. You think they would buy it after all this time? Mi a fasz? It's been months since you... Csak azt nem mondta, hogy ez a felesége. My God. What is this? It can't... It isn't... How did it happen? I can't remember. You realize how stupid this was?
It's already rotten beyond recognition. But how much time has passed? It's dry and withered. Bazzeg. A body takes at least weeks to... How long has it been? És nem zavarta a szag, amikor szétrohadt a holttest? Tehát, hogy... I can't even remember how I did it. Maybe I didn't. Do I have brain damage? Honestly, I wouldn't be surprised. Ez egy beteg fasz. Azt a kurva. Hát erre nagyon nem számítottam. De jó ég. No. No! This isn't happening! Those noises sound like more than one person. Who can it be? The police? Menj ki és nézd meg! Are they coming for me? I deserve it, but I want to see who it is first. There's something about those voices. I must know. The window. Értem. Először meg akarja nézni, hogy kik vannak kint. The sun is a silent death for some. Nem a jó ablakhoz mentem, ugye? Delirium. If I smashed the window, I could just slit my wrists with the shards. Bashing my head through might cut a carotid artery, even quicker than the wrists. Na ez kemény volt. Do you realize how stupid this was? We had a plan. I took measures to ensure nothing like this would happen. But no, you couldn't help your damn self. We can't risk moving it now. The bulldozers are coming any minute. Fire will do it. Do you think they will buy it after all this time? It's been months since you... Don't worry. It's all covered. He spent much time here. Fine. Give me the kerosene. Oh shit. We forgot your... Fuck. It was so stupid to leave it. Why did you do that? Can you calm down? I couldn't bear to wear it any longer. It's in a safe place. We'll pick it from the ashes. No, not like this. Please. No. A csávó volt a szekrényben, a csaj ölte meg. Azt a leborúszóval véget, hát ilyen csavarra én nem számítottam. Azt a mindenit. Itt a végén elég szép csavar volt a sztoriban. Fú! Ez azért kemény volt. Ezt azt hittem Ezt a vége azt hittem, hogy olyasmi lesz a vége, hogy úgy beletörődik, hogy elment, mondjuk lefekszik az ágyba, aztán csókolom, elsütítőd a kép és vége, de ilyen végre én nagyon nem számítottam. Az azért ez nagyon kemény volt. Tehát a csaj kinyírta a főszereplő csávót, és gyakorlatilag ugye elrejtette a szekrénybe a holttestét, ott szépen szétrohadt, azért nem zavarta a csávót, mert a csávónak úgy mondhatni a
szellemét irányítottuk, ha lehet ezt így mondani. Dedicated to our dear friend Serena Nelson. Serena Nelson emléké... Aha! Neki ajánlják ezt a játékot. Ő adta a nevét a játékhoz. Amúgy nem rossz játék. El kell ismernem, hogy nem rossz játék, sőt... Jó, sok tárgyat többször meg kell vizsgálni, ez... Nem olyan emberkéknek való, akik olyan kapkodós játékokat szeretik. Ehhez kell türelem, de mondom, teljesen ingyenes. És a végén, a csavar a sztoriban, ez engem nagyon meglepett. Ez azért nem volt gyenge. Nem rossz. Nem rossz. És nagyon örülök, hogy minden probléma nélkül végigment a játék, mert ugye említettem, hogy 17-ben próbáltam ezzel játszani, és össze-vissza összeomlott a játék. Hát most semmilyen problémával nem találkoztunk, ennek végtelenül egyszerű oka van. 17-ben én még Radeon RX 470-nél próbálkoztam játszani ezzel a játékkal, és ez volt az oka, mert a játék OpenGL-re épül, és ugye köztudott tény, hogy az AMD-nek az OpenGL drivere egy nagy rakás trágyadomb, pontosabban még csak annyi se ér, egy rakás kaki. Ez egy újabb bizonyíték rá, itt most semmilyen problémával nem találkoztam, úgyhogy ahhoz képest az ingyenes játék szerintem egy tök kellemes point and click játék volt. Aha, és most igen. Most itt ki is dobott. Várj egy kicsit. Így. Na, itt vagyunk megint. Tehát igen, a stáblista után azonnal kidobott Steambe, a Windowsba a játék. Igen, most ugye nyilván előről kezdődik. Ugye mondtam, hogy a játékban nincs semmilyen mentés. Na, de hát akkor ez volt a Serena című point and click játék, ami szerintem, mondom, ahhoz képest ingyenes, szerintem egy kellemes, bő egy órás, egy órára le tudja kötni az embert. Aki szereti ezt a műfajt, ezt a nyugisabb, egy picikét olyan nyomozgatósabb point and click műfajt, annak én mindenképp bátran ajánlom, főleg ezek után szerintem főleg a végén derül ki itt a durva sztori. Engem nagyon megdöbbentett a vége, tényleg. De ez inkább pozitívumként mondom. Meglepett. Egy igazán nagy meglepetést adott a játék. Úgyhogy... És köszönöm szépen mindenkinek a figyelmet, ha tetszett, nyomj egy lájkot. És majd... és természetesen mindenkire szívesen várom a véleményét komment formájában. Ti játszhatottok már ezzel? Ha igen, mennyire tetszett? Ki ismeri ezt? És örülök, hogy végre ezt be tudtam pótolni. Sok-sok évvel ezelőtt szerettem volna hozni a csatornára, de ugye elmeséltem, hogy miért nem jött az össze. Ugye technikai akadálya volt. Most ezt is bepótoltam, úgyhogy majd találkozunk egy másik videóban. Na, szevasztok!